Ez a furcsa eltorzult arc egy születési rendellenességből adódik. Ez a Treacher-Collins-szindróma. Genetikai okból az arckoponya-csont deformálódik. Részben a szem környékének, a szem vonalának a középről lefelé irányulását, ezen kívül a járomcsontnak, a szem alatti csontnak a csökevényes voltát, ezáltal egy nagyon elsimult és visszahúzódott arcot, és az alsó szemhéjnak a hiányát, egy hasadékát hozza létre. Nem csak külsődleges nyomai vannak ennek a betegségnek, a koponya torzulásával akadály hárul a helyes légzés elé, és a fülcsontok sem fejlődnek megfelelően, ezért a hallás is károsulhat. A profiljuk ezeknek a betegeknek, gyerekeknek nagyon jellegzetes. Egy ilyen hátracsapott alsó része van az arcnak, nagyon sokszor a fogak fejlődésében is hibák vannak, fogrendellenességek, rossz illeszkedés. Treacher-Collins 1800-as években élő orvos volt, aki először foglalkozott ezzel a betegséggel. 10 000-ből egy gyereknél jelentkezik ez a rendellenesség. Ez egy olyan dominánsan öröklődő megbetegedés, vele született rendellenesség, amely egy olyan génnek a hibájával függ össze, az 5-ös számú kromoszómán van ez a bizonyos gén, amely irányítja az arc elülső, oldalsó területeinek a méhen belüli normális fejlődését. Az ilyen betegekkel egy komplett orvosi csapat foglalkozik. Elsősorban egy sebész feladata, hogy egy műtét segítségével kompenzálja az arc torzulását. Ezt ilyen kis implantátumok segítségével oldják meg. Aztán gyermekeknél fontos a pszichológus segítsége, hiszen ilyen külső jegyekkel ki kell állniuk a környezetük furcsáló megjegyzéseit. Egyébként akik ebben a szindrómában szenvednek, szellemileg teljesen épek. Értelmi fogyatékossággal és értelmi elmaradással szerencsére nem jár ez a kórkép, tehát nagyon kiváló teljesítményűek ezek a gyermekek és később felnőttek, úgyhogy minden foglalkozást, hivatást kiválóan be tudnak tölteni. Ezt a férfit is a műtét utáni időszakban érte az igazi sikerélmény. A sebésznek köszönhetően a megjelenését már nem kísérték csodálkozó pillantások, és így új munkahelyet is talált magának. Ám gyermekvállalásnál bizony izgulnia kell, hiszen 50% esély van, hogy tovább örökíti ezt a betegséget. Azokban a családokban, ahol valamelyik szülőnek láthatóan és ismerten ilyen betegsége van, ott az utódoknak, a gyerekeknek az 50%-ában, tehát a felében lehet számítani, hogy ugyanez a jelleg, lehet, hogy nem ugyanolyan mértékben, enyhébben vagy több tünetével együtt jelenik meg. Az orvostudomány jelenleg annyiban tud segíteni, hogy a magzat megfoganása utáni 9. héttől egy genetikai vizsgálattal kimutatható, hogy a gyermek örökli a szindrómát. Amennyiben nem, akkor már nem kell izgulni, mert az élet további szakaszában ez a betegség már nem alakulhat ki.